Jó napot kívánok, meg ne ijedjenek, itt egy kompánia, semmit se féljenek, léptünk mi a házba azon kérelemmel, szabad-e ide bejönni, vidám, énekelő, muzsikáló, táncos jókedvel. Köszönjük szépen, már be is jöttünk, ahogy látják, az első együttes már meg is teremtette a kellemes hangulatot. Engem Demarcsek Györgynek hívnak, és a Martin György Néptánc Szövetség alelnökeként állok itt most önök előtt. Tudni kell, hogy az ifjúsági néptánc antológiát a Martin György Néptánc Szövetség és az Örökség Nemzeti Gyermek és Ifjúsági Népművészeti Egyesület közösen szervezi meg, immár másodszor. Korábban is sok mindent közösen csináltunk, de most az ifjúsági néptánc antológiában azt hiszem, hogy az együttműködésünk ki tud teljesedni. Nagy-nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a kedves meghívottakat, a táncegyütteseket, a zenekart, és hát mindenkit, aki eljött és megtisztel bennünket. Külön tisztelettel köszöntöm a társszövetségek és szakmai szervezetek vezetőit, halljuk kik ők. Szép jó napot mindenkinek! Én is bemutatkoznék, Sikentánc Szilveszter vagyok, az Örökség Nemzeti Gyermek és Ifjúsági Népművészeti Együttes Egyesület elnöke. Együtt fogjuk vezetni ezt a mai előadást végig Gyurival, és hát igen, szeretettel köszöntjük a társszövetségek vezetőjét, és biztosan tudom, hogy itt vannak azért, hát először is nagy szeretettel köszönteném dr. Diószegi Lászlót, Kossuth Díjas koreográfust, a Martin György Néptánc Szövetség elnökét. Engedjék meg, hogy külön tisztelettel köszöntsem a számomra nagyon fontos három hölgyet, Varga Editet, Najvirt Anna Máriát és Matokni Kapási Julát, az Örökség egykori fantasztikus elnökségi tagjait. Nagy szeretettel köszönteném Kakuk Pát, aki azt gondolom a táncosok között korelnök, örökségdíjas pedagógus. És végül, de nem utolsó sorban, sőt kiemelt figyelemmel dr. Balogh Júliát, a Csóri Sándor alap tanácsadó testületének a vezetőjét. Csóri Sándor özvegyét. Ahogy Gyuri említette, már el is kezdődött a néptánc antológia, az ifjúsági néptánc antológia, méghozzá nem más volt itt a színpadon, mint az Árendás Néptánc Együttes, akik Dörzsölő címmel Mundás Bokri Tirpák táncokat táncoltak nekünk, a koreográfus Gazsi László. Na de mit kell tudni az együttesről? A Hódmezővásárhelyi Árendás Néptánc Együttes 2001-ben alakult azzal a céllal, hogy a magyar nép és annak nemzeti és a Kárpát-medencében élő nemzetiségeknek a folklórját kiváltképpen a tánchagyományokat átörökítse és továbbadja, megtanítsa a felnövekvő generációk számára. Az együttes és a Klasszik Alapfokú Művészeti Iskola közel 300 növendéke Bakson, Ópusztaszeren, valamint Hódmezővásárhelyen ismerkedik a néptánccal. Feltett szándékuk, hogy a délalföldi régió nagy közönségét megismertessék a Kárpát-medence minél több tájegységével. Illetve igyekeznek lehetőséget biztosítani a különböző korosztályi csoportoknak a színpadi megmutatkozásra. Az együttesben folyó művészeti munka irányvonalában nagyon fontos szerepet játszik az adatközlő mesterek táncainak minél alaposabb tanulmányozása és elsajátítása. Mindemellett nem elhanyagolandó, hogy a fiatalok és a vezetők azt tűzték ki célul, hogy egy fantasztikusan összetartó közösséget alakítsanak ki. Szerintem ez a táncukon látszott, ez mindenféleképpen magáért beszélt. Az együttes művészeti vezetője Gazsi László, művészeti munkatársa pedig Somos Léna Zsófia. A következő... Köszönjük szépen a nevükben is a tapsokat. A következő fellépünk az ipolysági Sendergő Néptánc Együttes 2013-ban alakult. Jelenleg több mint 76-18 éves korosztályú gyermek látogatja három korcsoportban. Az együttes fennállása óta számos alkalommal szerepelt sikeresen különböző megmérettetéseken és rangos fesztiválokon, szólótáncosai rendszeresen bekapcsolódnak és kiváló eredményeket érnek el a különféle szlovákiai szólótánc versenyeken. A Sendergő a Füleki Eszterlánc Országos Gyermek Néptáncfesztiválon 2016-ban, 18-ban és 19-ben is aranysávos minősítés szerzett, valamint 2022-ben bejutott a táncpódium szakmai minősítő országos döntőjébe. A szakmai sikerek mellett az együttes legnagyobb érdeme, hogy összetartó és lelkes fiatal magyar közösséget alakított ki Ipolyságon. A csoport vezetői és a koreográfia készítői Barát Kitti és Konkoly László.
és amit táncolnak, a Sendergő Néptánc Együttes bemutatja az Ipolysági Vasárnapon című koreográfiáját. Jó szórakozást kívánok! Thank you.
következő percekben két újabb táncegyüttes fog bemutatkozni. Elsőként a Galagonya táncegyüttes, amely 2001-ben alakult a Viganó Alapfokú Művészeti Iskola berkein belül, és táncosaik 2004 karácsonya óta viselik büszkén a nekik adományozott nevet. A jelenlegi táncosok már a harmadik generáció, akik öregbítik a csoport hírnevét. Az együttes fő célja, amellett, hogy méltó utánpótlása legyen a jövőben a Jászság népi együttesnek, a közösségépítés, valamint a hagyományok megismerése, azok megélése. A most következő koreográfiájukat a Szegedi Országos Gyermek és Ifjúsági Néptáncfesztiválon a zsűri kiemelt arany minősítéssel díjazta. A koreográfia a moldvai táncok ősi révületén keresztül enged betekintést a fiatalok életének állomásaiba. A gyönyörű pillanatokba, mint egy közös ének a tűz körül, az individuumok fejlődése okozta disszonancia, klikkesedés. Néha teljes széthullás, majd ismét egymásra találás, együttélés. A csoport vezetői és koreográfusai Kuli Orsolya és Nagy Walter, a koreográfia címe, Nékünk örömet adjon. Őket a szekszárdi Bartina ifjúsági néptánc együttes tagjai követik, akik egyébként 15-16 éves fiatalok. A csoport több alkalommal szerepelt már a gyermek néptánc antológiákon és a Tóth Ferenc koreográfiai verseny döntőin. Az ifjúsági néptánc antológiára második alkalommal kaptak meghívást. Idén Majorosné Szabó Veronika és Majoros Róbert Táncok mezőföldről című koreográfiájával léphetnek színpadra. Az együttes művészeti és csoportvezetői Tóth Mihó Erika és Tóth Zoltán, és amit a Bartina ifjúsági néptánc együttes Szekszárdról bemutat, Táncok mezőföldről. Lássuk tehát a jászságiakat és a szekszárdiakat. Yeah.
Ismételten szeretettel köszöntöm Önöket, és hát eddig egy nagyon fontos részéről a műsornak nem beszéltünk, ez pedig a központi zenekar. Itt tőlem jobbra látható a Tarsoly Banda, a Tarsoly Zenekar, egy nagy tapsot hadd kérjek nekik, hisz... hosszú évek óta kiváló partnerei az Örökséges és egyébként Martinos és sokféle fajta rendezvénynek. Köszönjük, hogy idén is elvállalták ezt a nemes feladatot. Na és hát nézhetjük, hogy vajon milyen koreográfia következik itt a színpadon, különböző viseletekbe itt felsorakoztak a fiatal hölgyek és urak. Kérem szépen, két évente Egerben megrendezik az Egri Ifjúsági Szólótánc verseny. Azt gondolom, hogy a felnőtt kor küszöbén ez a legnagyobb tehetséggondozó program, amelyben láthatjuk a jövőt, láthatjuk azokat a fiatalokat, akik nagy valószínűséggel, idővel majd néptáncpedagógusok, koreográfusok, esetleg az Örökség vagy a Martin Szövetség elnöke lehet közöttük. Tehát bármi történhet, egy biztos, hogy ezek a fiatalok nagyon tehetségesek, nagyon jól tudnak táncolni, korukat meghazudtolva, kihasználva minden technikai és a mesterek által nyújtott kiemelkedő lehetőséget. Ők következnek most, de azt már előre elárulom, hogy ez még csak az egyik fele, amit majd láthatunk itt az első félidőben. Második félidőben még ugyanennyi díjazott fog érkezni. Ugye aranykeszkenős és ezüst pityikés táncosokról van szó, és hát jönnek szépen sorban, majd mindig el fogom mondani, hogy kit látunk a színpadon. Elsőként Gömöri Csárdás és Friss, Ugyan Dorka és Fogas Domonkos Nyíregyházáról.
Következőben Salgótarjánból érkezik Gyurkó Dániel, aki felsőbodra közé aláhost fog mutatni. Kovács Virág érkezik a színpadra, aki Matyó Csárdást és Frist fog nekünk mutatni.
Bálványos Csabai Cigeneszka és Petuta lesz látható a színpadon, aki táncolja a Horváth Zalán és Nagy Ella, budapesti és Zsenit Kisfaludról érkezett a két táncos. Aztán itt találkoztak. Thank you.
táncokat, és hát ennek a blokknak a végén, de hát nem utolsó sorban Bíró Norbert és Almási Szonya magyar palackai szökőst és sűrű csendást fog nekünk táncolni. Lenyűgözően táncoló ifjúsági szólistáink első csoportja után most fogadják szeretettel a Fóti Népművészeti Szakgimnázium és Gimnázium néptánc tagozatának előadását. A népművészeti szakmai képzést országosan elsőként 1993-ban középfokú szintre emelő intézmény Zászlós Hajója kezdetektől a néptáncos szakmai képzéssel foglalkozó tagozat. A mesterek büszkék azon tanítványaikra, akik a Magyar Nemzeti Tánc Együttes, a Magyar Állami Népi Együttes, a Duna Művész Együttes, a Fitos Dezső Társulat, a Román Sándor Entertainment, az Ifjú Szívek Táncszínház és egyéb tánctársulatok hivatásos táncművészeként, vagy a Magyar Táncművészeti Egyetem elvégzése után táncpedagógus pályán kamatoztatják az intézményben szerzett tudásukat. Az előadásukban látható halmosdi román táncokkal a pápai 20. országos ifjúsági néptánc találkozó szakmai zsűriétől kaptak ajánlást az ifjúsági néptánc antológián való részvételre. A tagozat vezetője Husvéd Csaba, csoportvezetők és koreográfusok Werner Anna és Husvéd Csaba és halmosdi román táncokat fognak táncolni. Utánuk a Békés Csabáról érkezett Bartók táncegyüttes következik, akik 2004-ben alakultak. Tagjai a Békés Csabai Bartók Béla Művészeti Szakgimnázium növendékei. Szemléletükben a néptáncok rendkívül aprólékos elsajátítása a fő szempont, a paraszti táncosok sajátos mozdulatvilágát, habitusát szem előtt tartva, az együttes törekszik a folklorisztikailag minél hitelesebb produkciók bemutatására. Az együttes fennállása során számos ifjúsági néptáncfesztiválon rangos elismeréseket szerzett, tagjai közül sokan büszkélkednek szólista díjakkal, rendszeres résztvevői az ifjúsági néptánc antológiának is. Az együttes vezetői Szarka Zsolt és Szarka Gera Sára, a koreográfus Szarka Zsolt, és amit táncolnak, Inak Telki fiatalok. Következik tehát a Fóti Tánctársulat, majd a Bartók Tánc Együttes.
Jó szórakozást!
Ismételten azt tudom mondani, hogy van még remény, ahogy itt megnézzük a fiatal embereket. Hát most nem véletlen, hogy ezek a fiatal emberek itt bennmaradtak. Az ifjúsági antológia történetében rendhagyó módon egy örökséges pedagógiai díjat fogunk átnyújtani. Ugye minden alkalommal a gyermeknéptánc antológián az Örökség Egyesület elnökségének a döntése alapján pedagógiai és alkotói díjakat szoktunk átadni. De van egy úriember ebben a mi kis szakmánkban, egy kiváló pedagógus, kiváló koreográfus, aki az ifjúsági korosztályjal egy kicsit többet foglalkozik, többet tevékenykedik, mint úgy az a 6 és 10 éves korosztály között, de hát nyilván ez nem kerül el az Örökség Egyesületnek a figyelmét, és hát ha megengedik, akkor a színpadra szólítanám az Örökség Egyesület idei pedagógiai díjával kitüntetett Szarka Zsoltot! Mindig nagyon nehéz ilyenkor a hivatalos részét végigvinni a dolognak, hiszen Zsoltán egymásra nézünk, nagyon jó barátok vagyunk hosszú-hosszú évek óta. De hát mit kell tudni Szarka Zsoltról? 1973-ban született Békés Csabán. Remélem minden információt majd jól fogok tudni mondani. Azóta is ott él, és ott is dolgozik. Ez azt gondolom az egyik legfontosabb az ő pályafutásának a keretein belül. És birtokosa az Örökös Aranysarkantyús címnek, és kiváló együttesvezetőként tevékenykedik Debrecenben a Forgó Rózsa táncegyüttes vezetőjeként, vezeti Békés Csabán a Csaba Nemzetiségi Táncegyüttest, immáron 10 esztendeje, ha az információm nem csalnak, és nem utolsó sorban a Békés Csabai Bartók Művészeti Szakgimnáziumnak a tanszak vezetője 1997 óta. Kiváló pedagógus, kiváló táncos, kiváló koreográfus, akinek a tanítványaival nem túlzok, tel is tele van a magyar hivatásos szakma. Azt hiszem nem nagyon van más, aki jobban megérdemli ezt a pedagógiai díjat, mint Szarka Zsolt 2023-ban. Zsolt, gratulálunk! A Jóisten értessen sokáig! Hadd szóljon! Köszönjük szépen, és akkor most folytatódik tovább az előadás, és Zsoltnak és a fiúknak is nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és hogy a mesterrel együtt egy kicsit emeltétek ennek az ünnepnek a fényét. Még annyit hadd mondjak el, hogy minden díjazott egyébként Bangó Alíz keramikus művész hucul mintákkal díszített kerámiáját kapja. Nagyon köszönjük Alíznak, hogy az idei évben is ezt elkészítette a számunkra. Gratulálunk!
utolsó produkciója következik. Az Angyalföldi Vadrózsa táncegyüttes fogja bemutatni, amely együttes 30 éve működik Budapesten. Ez idő alatt országos jelentőségű felnőtt és gyermekfesztiválokon díjakat nyert, háromszorosan kiválóan minősült, a Néptánc Antológián és a Táncház találkozó Martin Gálájában rendszeresen közreműködő együttes lett. Hiszik, hogy a népi hagyományok őrzése, kultúránk minél mélyebb megismerése és megismertetése a ma emberének fontos feladata. A Kárpát-medence gazdag népi kultúrája olyan érték, amely a világban bárhol megállja a helyét, így felelősségüknek érzik annak alapos megismerését, hiteles megtartását és közvetítését. A Vadrózsa hosszú távú utánpótlás képzésének biztosítása mellett fő céljának tekinti a közösségteremtést. Erről ma büszkén állítják, hogy együttesük védjegyévé vált. Hagyomány, innováció, közösség. Ezt jelenti ma a Vadrózsa. Művészeti vezetők és koreográfusok Fundák Kristóf és Fundák Kaszai Lili. Zenei összeállítás Fundák Kaszai Lili. A koreográfia címe Lösz még idő, rózsám. Somogyi táncokat fognak látni az ifjú vadaktól. És az ifjú vadak után pedig 15 perc szünet következik. Jó pihenést, jó szórakozást!